Ez itt a Krampus! A 9. Full of Finger Underground Fesztivál keretein belül a Veszprémi Krampus zenekar először járt Debrecenben. Egyértelmű volt, hogy kifaggatjuk Kovács Tamást és barátait. Itt vagyunk Debrecenben a 9. Full of Finger Underground Metal Fesztiválon. Mellettem ezek a megnyerő külsői úriemberek, a Veszprémi Krampus zenekar tagjai. Szevasztok! Örülök, hogy végre találkozunk veletek. Az idei nyarat elég jól megnyomtátok ilyen koncert szempontból. Ugye játszottatok szerb, szlovák, cseh fesztiválon. Én láttalak benneteket a Rock Maratonon is. Egy pár mondatban fussunk már ezeken a helyeken, milyen élményeket tettetek haza, hogy éreztétek magatokat ezeken a koncerteken? Igazából jó volt mindenhol. Legjobb talán a Rock Marathon volt. Egy volt, ami elmaradt a múlt héten, ami lett volna a Nyírbátorban a Death Crew Fesztivál, ott a vihar elmosta a végét, úgyhogy nem sikerült az ottani fellépés, de a többi az abszolút pozitív volt szerintem. Nem tudom, többiek hogy vélekednek róla. Nagyon jól éreztük magunkat mindenhol, különösen a Rock Maratonon. Igen. Ott nagyon. De azért a többi is remek volt. Tényleg szimpatikusak voltak a vendéglátók, a srácok, akik meghallgattak minket, megtapsoltak minket, azt mondták, hogy jó volt. Vannak bandák, akik arra esküztek, hogy minden hétvégén játszani kell, vannak, akik egy évben egy-két koncertet adnak. Ti hogy látjátok, hogy egy magatok fajta underground bandának mi az az ideális szám, amit játszani kellene? Hát szerintem minden hétvégén és hétköznapokon is kellene. Nem hülyéskedek. Igazából szerintem jót tesz az egy zenekarnak, hogyha egy-két hónap azért kimarad egy évben. Nem kell minden nap, minden héten mindenhol ott lenni. Hát legenda lesz a zenekar, hogyha kevesebbet játszik. Az igazság, hogy egy kicsit szelektálunk is, mert inkább olyan helyekre megyünk el, ahol szerintünk van értelme, meg vannak, vagy adottak a technikai feltételek, tehát ez a minimum, hogy legyen hangosítás. Mindenféleképpen fontos, hogy nem kell túljátszani azért ezeket a dolgokat. Minden egyes fesztiválon ott lenni, minden egyes koncerten. Felesleges. Kardinális kérdés következik, hogy álltok a harmadik lemezanyaggal? Ugye korábban, jól emlékszem, megjelent egy olyan információ, hogy esetleg Sopronba az MD stúdióba fogtok menni. Ez még mindig lóg a levegőbe, egyelőre még az van, nem beszéltünk meg még mást, de ez majd még alakul, mire eljutunk odáig, hogy tényleg felvesszük a lemezt. Most körülbelül, mit mondjak, ilyen 75-80%-os az anyag, tehát van, ha jól tudom, 12 vagy 13 teljesen kész nótánk, meg vannak nóta ötletek. Jó, lóg a levegőbe egy pár, ami még kifogja dolgozunk rajta. Nagyon remélem, hogy még az idén fel tudjuk venni. Igazából ebben az ügyben én vagyok a hibás, én vagyok, aki minden koncerten bemondja, hogy hát aztán nem sokára itt van ám az új lemez, meg készülget, ezt már 2014 óta ígérgetem. Hát most már reméljük, hogy tényleg kész lesz hamarosan. A terv az ez volt, hogy lenyomjuk a nyarat aztán stúdió. Igazából az is sokat nyomott a latba, hogy tavaly összedobos cserétünk. Ugye be kellett tanulni a meglévő nótákat, voltak olyan nóták, amiket kikukáztunk, átírtunk, újakat írtunk helyettük. Úgyhogy ezért egy kicsit így megakadt a dolog, de végül is nem baj. Korábban ugye esküdtetek arra a stúdióra, Super Size-ra, ahol készült az első két lemez, de akkor úgy néz ki, hogy most váltás történik. Igen, most váltunk, mert ott megváltoztak a feltételek. A Varga Zoli, akivel csináltuk az eddigi két lemezt, ő kiszállt abból a produkcióból, és igazából nem is tudom, hogy mi a felállás. Lényeg az, hogy ő most Érden dolgozik, egy kisebb stúdiót csinált ott magának, ahol élő dobbal eleve nem dolgozik, csak programozott dobbal vagy elektromos dobbal rögzítenek, az meg ugye nálunk abszolút kizárt dolog, hogy ne élő dob szerepeljen a lemezen. Tudjátok-e már, vagy gondolkoztok azon, hogy ki fogja kiadni a harmadik anyagot?
kerestek már kiadót, vagy? Keresgélünk. Voltak korábban ilyenek, hogy próbálkoztam, küldözgettem ide-oda, kaptunk is egyébként így ajánlatokat, de nem egyszerű megtalálni azt a kiadót, akivel lehet dolgozni közösen. Ja, ez még nagyon képlékeny dolog, semmi konkrét nincs még ez ügyben. Jó, rendben van. Nekem nagyon tetszenek a lemezborítóitok, a parádés rajzok szerepelnek rajta, gondolom ennek lesz majd most egy folytatása is. Arra lennék kíváncsi, hogy honnan jöttek ezek az ötletek, és igazság szerint ez ugye minél nagyobb formátumon, tehát egy vinil bakettlemez nagyságon néz neki nagyon szépen. Gondolkoztatok-e már ezen, hogy esetleg egy vinil kiadást valamelyik anyagnak? Egy időben dolgoztam rajta keményen, hogy legyen bakelit kiadás a dolognak, de hát ilyen kiadó is mondta, hogy az annyira nem jó, mert anyagilag eléggé megterhelő tud lenni, meg hogy biztos majd nem fog belőle annyi fogyni, amennyi kellene. Nem tudom, nem jött össze, sajnálom, pedig jó lenne a gyűjteményembe is belőle. Tény, hogy jobb nagyobb kivitelen ügyben. Jó, miből szerzitek az inspirációt a dalszövegekhez, és mi inspirálja a zeneírást? A szövegekről tudnék nyilatkozni, mivel igazából semmiféle hangszerhez nem értek. Korábban ugye régi dobos írogatta a szövegeket a Krampus zenekarnak, aztán ahogy én beszálltam, próbálkoztam én is, gondoltam, hogy hát, mit szóltok itt, egy-két ötlet, tetszik, nem tetszik, igazából a külvilágba körülnéz az ember, akkor úgy érzi, hogy nem feltétlenül azt látja, amit gyerekként elképzelt, hogy majd látni fog, amikor felnő. Elég sok negatív tapasztalat éri az ember, de hát ezt úgyse kell bemutatni. Igyekszünk az agresszív zenéhez azért agresszív szövegeket írogatni, szóval a death metalnak megfeleljen mindenképpen. Hát amióta igazából a Norbi nincs itt, azóta teljes mértékben én írom a dalszövegeket. Ez megint változó ennek a kivitelezése, mert van, hogy jövök egy ötlettel, jövök egy számcímmel, ehhez kéne esetleg valamit, az is eléggé jellemző, hogy Tamás mond valamilyen számcímet, hogy ez jó hangzik, esetleg ki lehetne fejteni ezt a dolgot, és akkor valamit vések hozzá, aztán, hogyha rábólintanak a srácok, akkor megtartjuk. Megírják a számot, utána én rápasszítom a szöveget, aztán, hogyha esetleg valamit még kellene, jó lenne még esetleg egy verszak, egy-két verszak ide-oda, vagy még valamit bemondogatni, akkor vagy nyújtunk a zenén, vagy megpróbálom valahogy beilleszteni, hogy passzoljon. A zeneírást, vagy a dalírást mi inspirálja? Mi inspirálja? Hát a pillanatnyi hangulat javarészt. Nálunk általában úgy működik a nótaírás, hogy legtöbbször nulla ötlettel állunk neki jammelgetni, vagy valami, és akkor az adott pillanatban, amik jönnek témák, azokat összepakoljuk. Tehát ezért is talán van az egész dolognak egy kicsit ilyen spontán jellege. Mondjuk az utóbbi időben azért készülünk olyanokkal is, hogy na, van egy-két téma, azt megtanulja mindenki otthon, és már úgy megyünk oda, hogy a témákat tudjuk, és akkor az összerakás az mindig csapatmunka. Kipróbálunk több variációt, ami jól szól, azt megtartjuk, ami nem, az nem. Hát igazából a kritikus szerepet azt át szoktam vállalni, bele szoktam szólogatni, hogy ez tetszik, ez nem tetszik, kéne rajta esetleg nyújtani, kicsit változtassunk, szóval fikázni tudom a dolgokat, nagyon nem hülyéskedek, hozzá tudok szólni, de hát ugye én magam változtatni nem tudok, úgyhogy akkor, ha valamit mondok, akkor nézem, hogy a srácok akkor variálnak rajta valamit, és akkor teljesen jó. Jó, köszönöm szépen. Eredményben is mindenkinek tetszik. Igazából az egész zenekar egy követ fújjon ebbe a témába, meg hát ugye valamilyen szinten muszáj külsős füllel hallgatni, hogy mit szólnak hozzá a srácok, akik eddig megvették a lemezt. Nem is nagyon tartalak fel benneteket, hiszen nemrég érkeztetek a Civisbárosba. Jól tudom, először játszotok itt, nem játszotok még itt nálunk. Az utolsó kérdésem, nem meggondoltatok még korábban egy ilyen beteg, ütős videóklippen? Ez sokat dobna szerintem a zenéteken. Volt esetleg már ezen ötletelés, vagy abszolút még nem? Ötletelés az volt persze, csak hát amilyen ötletek voltak, azokat ki is kéne vitelezni, ami nyilván anyagiakban kicsit megterhelő lenne. Van amúgy videóklipünk a Genetic Disorderhez, amit egy debreceni barátunk rakott össze Belfastban. Aztán pillanatnyilag így ennyi. Majd az új lemezhez csinálunk valamit. Jó. Nagyon szépen köszönöm, jó túrás Debrecenben, szevasztok! Köszönjük szépen, sziasztok!
Goromba hazánk egyik legsúlyosabb Doom Dead Black szörnyetege. A korábban a Lost Horizonnál kiadott 2 kazetta anyaga, vagyis a 2 EP most elérhetővé vált egy CD-n, a szintén hazai NGC Production jóvoltából. A műanyagtokos CD-k 300 darabban és 8 oldalas buklettel lettek nyomva, a megrendelők sorszámozva kapják azokat. Az NGC Production idén még egy CD kiadvánnyal érkezik, a banda kiléte egyelőre még titok. Érdemes az ngcplot.blogspot.hu oldalt figyelni. Perui Merciful Hell kiadó gondozásában jelent meg az ukrán black metal banda 10. nagylemeze. A lemez újrakeverés kapott 2016-ban az amerikai Audioslave stúdióban, valamint egy ezidáig kiadatlan dalt is tartalmaz. A kiadványt még exkluzívabbá teszi, hogy a 200 példányos limitáció 11 különböző színű kazettára lett elosztva. Az album kapható 20 példányra limitált csomagverzióban is, ami 2 oldalas nyomású pólót, a banda régi és új logójával hímzett felvarrókat, fluoreszkáló narancssárga vagy zöld kazettát és egy szitanyomott táskát tartalmaz. A cucc 2002 és 2013 között lett rögzítve. Sergei Fjordson, a banda vezetőjének segítségére volt a felvételek során egy lengyel gitáros Azaktot, illetve a Bluetooth Node olasz dobosa Gianluca Potenti. A szövegek latin és óangol nyelveken lettek felénekelve, az albumot Varg Vikernesnek ajánlották. A normál és csomagverzió is kapható Magyarországon az All Schools Production disznójában. December elején fog megjelenni a Nadir új lemeze, The Sixth Extinction, a hazai NGC Production és a fehér orosz Grim Distribution közös kiadványában. Étvágygerjesztőnek most itt egy újabb dal az albumról, The Debris Archipelago címmel. There will be more plastic in the world's oceans than fish. Let the
vadul. Katonák gyilkolnak vadul. A házak felgyulladnak. A halottak elroshatnak. Minden illúzió, nincs hátraharc, csak átállarc, félreteli folyó. Szeptember végén a Tales of the Morbid Butchers fanzine 5. számának bemutató partiját a fővárosi tűrbővés nyitotta. A bulit követően azonnal a mikrofon végre kaptuk a brigád 2 oszlopos tagját, következik az akkor már nem szomjas kommandante Klit és kollégája Zslöd. Üdv a Headcrusher nézőinek, ezúttal egyenesen a lyukból, a Tales of the Morbid Butchers fanzine 5. számának megjelenési buliáról. A Turbovics 2 tagjával fogok beszélgetni, akiknek neve... Lédeci Zsolt. És Harsányi Zsolt. Fiúk, üdv a műsorban! Először arra kérlek titeket, hogy egy pár mondatban szóban mutassátok be a zenekar történetét, tagságát, mit érdemes tudni rólatok? Hát, bármennyire is ugye, csalók a kicsit az összkép, így igazából ugye, most 5-en vagyunk a zenekarban, de ezt nem véletlenül mi 2-en vagyunk most itt. Így tőlünk indult ez a szarság, így ennyi most már 4 vagy 5 éve azért úgy ismerjük egymást. Nem sok, de bőven elég volt az, hogy egymást olyan zenei mélységbe taszítsuk, amennyiben korábban ezt nem gondoltuk volna. De ő is ilyen konszolidált zenéből jött, én is. Szóval rájöttünk, hogy imádjuk azt, hogyha valami kibaszott paraszt. Úgyhogy ebből végül ez a szörnyeteg nőtte ki magát, így őszintén ez így tavaly nyár eleje közepe tájékán alakult ki, hogy akkor csináljunk valamit közösen, voltak közös ötletek zenére, koncepcióra, minden másra. De meg is csináltuk ezt, hogy tavaly kijött ez a 3 számos EP, nem tudom, nyilván volt, aki hallotta, hogy ma már az interneten mindennek híre megy, szinte azonnal. Kiadtuk. Hát fele más visszhang volt rá, főleg ugye akik tényleg az ilyesmire fogékonyak, azt mondták, hogy ezt így folytatni kéne. Mások szerint ez már rég fel kellett volna akasztanunk magunkat. Hello nektek is ezúton. De hát túl nagy volt a csábítás, hogy folytassuk. Én magához az alapulásra annyit hozzáfűznék, hogy igazából ez tőlem jött az ötlet, és végülis otthoni projektnek indult a dolog, és akkor így egész jó lett, aztán iszogattunk, megkértem az ötlet, hogy nem akarja esetleg fölénekelni, és végülis az EP-t azt így megcsináltuk otthon, így, hát 2 nap alatt, tálca, sör, házi pálinka kíséretében. Hozzátenném, hogy a szövegek nagy része is ott be a 2 napba született, szóval... Igen, de ja. Aztán végülis addig jutott a dolog, hogy hát ebből kéne egy zenekart csinálni, tök jó, és hát megtaláltuk ezt a pár idiótát, akik most velünk vannak, és imádjuk őket is. És úgy összeállt igazából a csapat. Igazából egy tagcsere volt, egyik volt gitáros, még kilépett, mert egyéb elfoglalt semmilyen, de így szerintem most már 3-4 éve ezzel a felállással nyomjuk, és írunk, zenélünk, csináljuk az albumokat. Paraszt az egész, azt ennyi. Ja, hát még annyit hozzáfűzhetnék, hogy tényleg az sok mindent elmond arról, hogy ez mennyire impulzív dolog volt, hogy körülbelül a lemezanyagot szerintem 1-2 hónap alatt raktuk össze. A maradék fél év az azzal telt, hogy azt valamilyen vállalható formába hozzuk. Mind élőben, mint lemezen, de hát most itt vagyunk, látod. Vagy sikerült, vagy nem, hát ez mindenkin múlik, aki hallgatta és meg tudja ítélni.
Ez tök jó, hogy megemlítettétek az első EP-t, ugyanis erről kapcsolatban azt akartam kérdezni, hogy én hallomásból tudom, hogy az énekfelvételek egy Nokia telefonnal készültek. Ez igaz? Az egy Sony volt, egy Sony Xperia, igen. Fürdőszobámban. Hát ez példátlan. Mit tudnátok még ezt hozzáfűzni? A bulvár elferdíti a tényeket, hihetetlen, bazd meg. Honnan hallott? Ki volt ez? Nem nevesíteném. Nem nevesíteném. Nekem van egy tippem. Olyan, mint egy mackó, nem? Mackó, nem? Eltaláltad. Jó, azt majd vágjátok ki. Ez legyen benne. Hello! Tudjuk, hogy rólad van. Jól van. Egyébként azt észrevettem, hogy a zenekar tematikáját tekintve azért nem veszi véresen komolyan a dolgokat. Szerintem ez kurva jó. Ti hogy vélekedtek erről? Hát, mennyire nézzünk ki komolyan vehetően. Neked erről mi a véleményed? Őszintén meg kibaszott rock and roll. De az érezd jól magad, ebből minden belefér szerintem. Alapvetően azt mondanám, hogy amíg nem fordul viccbe a dolog, már pedig szerintem így jó, biztos, hogy lenne, aki azt mondaná, hogy de ez egy kibaszott vicc. Én azt mondom, nem, ez kibaszott rock and roll. Ez nem az. És hogyha valakit elküldünk a vérbe, azt úgy is gondoljuk, úgyhogy igen, tudjátok, hogy kiről beszélek. Menjetek a picsába. Ez annyit fűznék hozzá, hogy igen, hát ez így igaz. Ami a szívünkön, az a szánkon, elküldünk mindenkit a picsába, aki magára veszi. Nem tetszik, azt tisztizhet. Aztán, ha nagy a szája, akkor nem az interneten kell írogatni. Egyéb dolgokat művelni. Meg dislike-okat vásárolni pénzért a YouTube-on. Jaj, behúgyizd a gyerek. Hát akinek baja van, azt nyugodtan a szemünkbe mondhatja, aztán lesz valami. Ennyi. A zenekar egy feldolgozást tekintve közvetve kapcsolódik a Headcrusher stábjához, ugyanis mi Debrecenből érkeztünk. Szerintem tudjátok, hogy miről szól a dolog. Érzem. Ez puszta kíváncsiság. Honnan jött nektek a Tankshot dalának feldolgozásának ötlete? Pofázok. Megfogtam. Ez onnan jött igazából ez az ötlet, hogy alapját nekem az első ilyen keményebb zenét hallottam, az Fatorom által Tankshotda volt, meg ugye egyéb dolgok is. Mindenki volt egyszer 12 éves. 4 éves voltam, ezt kikérem magamnak. Ja, bocsánat. Mindegy, maga az, hogy ezt játsszuk fel, ez onnan jött, hogy nem is tudom, valamilyen fesztiválon, így jött a hülyeség, hogy be van baszva a Lukács Dusi, már nincs hangja, és csak ordibál, és az az igazi Tankshot, az igazi ilyen szemétszart paraszt felvétel, imádom, tehát, hogy semmi hangja nincs, óbégat össze-vissza, mindenki össze-vissza játszik, és így, na ez fasz, egy ilyet kéne feldolgozni, és akkor hasonló mód írjuk át angolul a szöveget, csináljuk meg mi is, mert igazából olyan. Tehát, hogy az egy, amit tényleg olyan, hogy az azért készült a Lukás miatt, mert vele, hogy csináljunk. Meg volt fázva, nem volt hangja, persze. Ja, nem véletlenül se volt része. De nem, annyi volt tényleg a koncepció lényeg, hogy egy vállalhatatlan dalból csináljunk egy épkézláb valamit. Nem sikerült. Nyilván nem sikerült, de eleve nem a megfelelő emberek álltak hozzá. De én még mindig azt mondom, hogy ezt így akkor ott részegen jó ötletnek tűnt. Aztán el is küldtük egyébként a tankcsapdáiknak, ugye volt ez a dolgozzátok föl, vagy mi a faszom, ilyen felhívás, hogy küldjétek be az a mindenféle ilyen homemade, ilyen szarrá autótyúnolt, kibaszott szobarokkerek beküldték a sok szart, mi meg elküldtük ezt. Szerintem nem meglepő módon nem kaptunk rá választ azóta sem. Azóta, aki megkérdezi, én erre annyit mondok, hogy azt csináltuk, hogy fogtunk egy számot, Magyarország legkibaszott kommerszebb szarzenekarában, azt mondtuk, hogy ez így hangzana, hogyha hiteles arcok csinálnak. A kibaszott MOL kurvái helyett. Ennyi. Ez így hangzik, most így 2000, hát akkor még 2016, most már 2017, tök mindegy. Ez mondjuk 20 év múlva is szar lesz, meg már 10 év múlva is szar lett volna, vagy 10 év ezelőtt, bocsánat. Nem, én hozzáfűzöm, hogy szerintem annól a Tankshot, amikor elkezdték, még hiteles volt, akkor még punk volt, az szerintem az rendben volt, de most már eladták magukat. Hol voltál, amikor a Tankshotda kezdte? Szerintem Fatorom zsákjában, mert anyád még nem szívta ki.
Na mindegy, szerintem túltárgyaltuk ezt a részét. Anyát hogy szívtak? Szerintem itt nem tudom, hogy nézi ezt bárki, de szerintem anyámnak a torok technikájára nem biztos, hogy ennyire kíváncsiak. Ez egy másik csapat. Igen. Anyád is ezt mondta. Srácok, köszönöm a válaszokat, az őszinteséget, azt meg különösen. További sikeres zenélést. Sziasztok! Köszönjük szépen! Tartsd már jöjjön! Fagy Projectként indult néhány évvel ezelőtt. Két délvidéki zenész szerencsés találkozásából alakult ki egy Isten háta mögötti házi stúdióban. Az alapkoncepció egy sokszínű, de mégis black metal alapú egyedi atmoszférájú anyag létrehozása volt. Nem sokkal a 4 számos bemutatkozó EP elkészülte után az énekes dalszerző toborzásba kezdett, és így élő formációval alakult helyi ismert zenészekből, akiket olyan zenekarokból ismerhet a közönség, mint a Jeanne d'Arc, a Tales from Beyond vagy a szabadkai grindmesterek, az Etil. A banda határozott célja a minőségi színpadi megjelenés és megszólalás. Az EP teljes egészében meghallgatható a zenekar Bandcamp oldalán.
soproni Gravitomagnetic Instability zenekar death metalt játszik, melyben a szövegek olyan tudományos értekezéseken, azaz tanulmányokon, szakcikkeken és disszertációkon alapulnak, melyeket asztrofizika, kvantumfizika, kvantumelmélet, úrelmélet, fekete lyuk elmélet és kozmológia témakörökben írtak. A zenekar 2017. februárjában alakult, az első 3 számos EP-jük Codes Plagued by a Host of Instability címmel idén júniusában került rögzítése Sopronban. 2 kiadó is megjelenteti kazettán, ők a lengyel Lever Silesian Stronghold, valamint az ukrán Depressive Illusions Records. Elkészült végre a szombathelyi Komor Romok várva várt első demóanyaga. A 4 tételes Cryptform című anyag negyedórányi éjfekete utazás a raw black metal világába. A CDL formátumban megjelent matéria elérhető és megrendelhető a csapat Facebook oldalán. Keressétek ott, vagy a jobb hazai disztrók kínálatában. I will Antichrist and your soul right.
Az egyik legigényesebben megszerkesztett underground hazai szaksajtó, azaz a Metal Catacombs 4. felvonásához érkezett. 112 oldalon A4-es méretben koncertbeszámolók, cikkek és recenziók által merülhetünk el az underground zenék mocsarában. Ahogy megszokhattuk már korábban, így most sem feltétlenül csak zenészeket foggatott a stáb, hanem feltűnik a zin oldalain a híres underground illusztrátor Mark Riddick, vagy egy norvég tetováló művészhölgy Jannik Wills Hansen. Az Archway fanzine Kollát Benjamin és Cody David kooperációjának a terméke. Ez a 4. szám. Alapvetően zenei orientált grindcore, power violence, noise zenékre fókuszálva. A design alapját pedig minden szám esetében egy kultikus old school PC játék adja. Az első szám és az in neve is a Dome 2, a második a Wolfenstein, a harmadik a Duke Nukem, a negyedik pedig az Alien Trilogy előtt tiszteleg. Interjúk, kritikák 52 oldalon, fektetett monitor alapú A5-ös méretben angol nyelven. A Graffiti és Hamu grafikai oldal 2016-ban indult. A név adta magát, hiszen az alkotó Pénzes Balázs grafittal és a kezdetekben hamuval készítette műveit. Balázs a rajzaival próbál egy olyan világot vizualizálni, ami sötét, hangulatában komor, vagy éppen a folklórra alapozva egyfajta erőt képvisel és sugároz. Célja egy olyan világ megjelenítése, ami eltűnt vagy eltűnőben van, és feltámasztásra vár, mind fizikális, mind szellemi értelemben. A kurgán, azaz halomsírok elnevezés 16 oldalon 12 grafikával kelti életre az ördögi folklort és az örök harcot. A kiadvány mindössze 30 példányban elérhető, melyet a tervek szerint még 4 rész fog követni. Az első számnál kicsit komolyabb terjedelemben. Keressétek és kövessétek! Negyedik számához érkezett a Burning Sun fanzine. Papizli főszerkesztő újra egy igényes, igazi heavy metal attitűddel átitatott lapszámmal jelentkezett. Az előzőektől eltérően újra a praktikus A5-ös méretben közel 70 oldalon merülhetünk bele az underground filmzenék világába. Ahogy a törzsvásárlók már megszokhatták, most is elérhető CDR melléklettel és a kiadvány, mely tökéletes fülelnivaló az írott sorok mellé. A 7. adásunkban szereplő Dudás Attila és tettestársai, azaz Sós Zoltán úr, Pordán Szilárd és Sörös Gergő voltak az elkövetői a Tales of the Morbid Butchers 5. számának. 190 istentelen oldalon szakdolgozatokat megszegítő alapossággal kaphatunk betekintést a föld alatti zenék világába. A mészárosok állandó grafikusa, azaz Evil Cult már a frontborítóval prezentálja, hogy itt nincs kegyelem, hiszen a gyanútlan olvasó hamar belefulladhat a szerkesztők által keltett infócunamiba. Interjúk, vinil, kazetta és CD kritikák, fesztivál és koncertbeszámolók, ajánlók, kiadói megjelenések és koncertflyerek töménytelen mennyiségben. Így tovább.
székesfehérvári Gattinál beérni látszik az elmúlt 20 év munkája, hiszen idén nyáron a Las Vegas Death Fest vendégei voltak, de emellett megfordultak szlovák, ukrán és spanyol helyszíneken is. 2018-ra pedig már meghívott vendégek a harmadik Netherlands Death Festre. Ezekről és a nagylemezükről faggattuk Hajnali Sándor, a frontembert. Üdvözlöm a Headcrusher Underground zenei magazin nézőit, a 9. debreceni Full of Finger Underground Metal Fesztiválról. Nemrég jött le a színpadról az egyik legrégebbi hazai death metal zenekar, az ők frontemberükkel, a Gatti énekesével, Hajnali Sanyival beszélgetünk. Szevasz! Hello, sziasztok nézőket! Nagyon szépen köszönöm, hogy ezen a késő órán is a rendelkezésünkre állsz, és pár gondolatot megosztasz velünk. Kezdjük is akkor a legfontosabbal. Veletek kapcsolatban ugye idén júniusban az Egyesült Államokban járhatatok a Las Vegas Death Festen. Ez ugye egy hatalmas fegyverténynek számít, véleményem szerint. Hogy kerültetek oda, milyen elvárásokkal utaztatok ki, és milyen volt kint? Hát igazából ez nagyon extrém ez a helyzet, tényleg még nekem is, aki rengeteget foglalkozok ugye a zenekar ügyeivel is szervezgetek, mert ugye azt tudni kell, hogy a koncertnek mondjuk a 10 koncertből legalább 8 az úgy dől el, hogy én keresek meg szervezőket, vagy mondjuk 7, tehát a nagy százaléka az úgy van, hogy én megyek a dolgok után. És ezért ebben az esetben ugye a Las Vegas Death Festnél pedig a szervező keresett meg minket, tehát ő szeretett volna, körülbelül a fesztivál előtt már egy évvel rám írt, hogy szeretné jövőre a Gattidot mindenféleképp, és akkor ugye megbeszéltük úgymond az anyagi dolgokat, mert azért mondtam, hogy azért mindent saját zsebből azért nem szeretnénk, mert azért az nagy összeg, de azért meg tudtunk állapodni egy jó kis összegben, és így jött az, hogy mi oda kijutottunk. Tehát tényleg egy hatalmas dolog különben, mert én is még most, hogy visszajöttünk már onnan, meg megtörtént, szinte el se hiszem, hogy történt velünk ilyen. Hát elvárások vagy ilyen nagy várakozás részemről nem volt, megmondom őszintén, nem gondoltam, hogy minket ott vár egyáltalán valaki. Tehát, hogy most hülyén hangzik, de tényleg azt gondoltam, hogy most nem az, hogy üres terem előtt fogunk játszani, mert ez nem szabadtéri fesztivál, ez klubban van. Azt hittem, hogy üres teremben fogunk játszani, és ennek ellenére azért rengetegen voltak. Hát azért úgy rengetegen, hogy ez a Las Vegas Death Fest azért Amerikában egy nagy név, meg így azért ismerik sokan, de ugye ez csak full death metal zenekarokról szól, tényleg fű a nevéhez, hogy death metal fesztivál. És igazán nagy nevek azért soha nincsenek. Most is idén is, jó, persze a Védőr nem kis név, de Védőr, Angel Corp, szóval inkább az még a death metal underground vezetői vannak inkább mindig. És ez 5-600 ember azért tiszteletét teszi ott minden évben. De ez Amerikában azért nagynak számít egy ilyen eseményen. És tényleg rajtunk volt azért 4-500 ember simán, és azt vettem észre a koncerten is, hogy nem kifele mennek a teremből, hanem inkább jönnek be, meg nagyon tetszik nekik ez az egész, meg utána is pólókból, CD-kből egész jó számmal eladtunk, tehát látszott tényleg az egészen, hogy nagyon bejött a nézőknek. És tényleg láttam a színpadról is, meg ugye lementem ott is táncolni, mint most Debrecenbe is, ugye el szoktam menni az utolsó nótánál ugye táncolni egyet a közönséggel, és ott is lementem ugye a False Happiness középrészénél kicsit táncizni velük, és nagyon tetszett nekik, meg voltak őrülve, és utána mondták is, hogy ez nagyon nagy ritkaság, hogy ott Amerikában így a frontember így lemegy, és akkor ott kontaktusban van velük, szóval még jól is ült el ez a kis meglepetés. Ha jól láttam, akkor amikor a kiruccanásnak már meg is van a hozománya, gondolok itt arra, hogy a 2018-as Maryland Death Festen már ott is a nevetek a flyeren. Igen, ez még brutálisabb. Tehát én azt gondolom, hogy a Las Vegas Death Fest-es megkeresés az egy hatalmas élmény volt, meg tényleg egy tehát az örök emlék marad, meg egy nagyon nagy ugrás a zenekar életébe, de azért jövőre, tehát nem tudom, aki benne van abban az egész underground életben, azért a Maryland Death Fest azért tényleg egy hatalmas esemény, az nem is 500 emberről szól, hanem azért az már több ezres. El sem hiszem szinte, ez úgy jött különben, hogy mi hivatalosak voltunk, a Michael Gordon, ugye ő a Las Vegas Death Fest főszervezője, mi hivatalosak voltunk egy ilyen kerti partira, ilyen VIP partira a fesztivál előtti napon. Ugye erre hivatalosak voltunk a saját házában, pár zenekarral együtt, és akkor ugye ott ismerkedtem meg a Sean Wright-tal, a Bestial Evil énekesével, ők is ott voltak, és elkezdtem velük beszélgetni, és akkor ahogy jöttek a mondatok, egymást váltották itt a szavak, beszélgettünk, hogy ők New York, meg mit tudom én, és akkor ugye nekem egyből beugrott, hogy azon az oldalon van a Maryland Death Fest, és akkor mondtam nekik, hogy ismerik a szervezőt esetleg, mert én visszajönnék, mégiscsak megvan a vízum, meg hát látszik, hogy sikerült bejutni az országba, úgymond megcsináltunk, itt vagyunk, lehetne úgymond ezzel nyomatni a szervezőnek, hogy mi igenis itt vagyunk most is, meg megcsináltuk a Las Vegas Death Fest, ez egy jó ilyen referencia szerintem. És ő is mondta, hogy hát igen, ismeri, de nagyon fafejű ez az even, gyerek, ez nem fog ez így menni. Mondta neki, jó, azért puhítsuk meg minden, és akkor
Jó, persze beszéljünk, de azt mondta, hogy ha már ezt megcsináljuk, akkor menjünk már pár bulit még. Szóval úgy néz ki, hogy ott lesz 4-5 koncert, majd a Bestial Evil-lel megyünk, most az a terv, hogy Boston, New York, Philadelphia, és úgy megyünk Maryland Deathfest, tehát 4-5 koncert lesz jövőre. Mert ugye amikor hazaértünk, akkor én Facebookon nem hagytam nyugodni a Sont ezzel kapcsolatban, nagyon járt a fejembe, hogy oké, hogy beszéltünk róla, de lehet, hogy nem úgy gondolta ő ezt ennyire komolyan, vagy valami, és akkor ráírtam meg minden, és akkor mondtam neki, légy szíves, nyomozd neki, elküldtem neki a videót, ahol lemegyek a közönséghez, hogy mutasd meg neki, hogy ilyen bulit nyomunk, érted? Tehát tényleg mondd neki, hogy jön, és akkor hát erre a beszélgetésre rá fél órára már hívott, annyira is meg volt őrülve, hogy felhívott Facebookon, hogy Sándor, megvan a Maryland Deathfest, itt ott vagytok jövőre. Úgyhogy most az a következő lépés, hogy indul ennek az egész kis turnének a szervezése, mármint az ő részéről jobban nyilván. Na most azon dolgozik, hogy tényleg meglegyen még ez a plusz 4-5 állomás. Hát minden esetre gratulálok. Térjünk is át akkor ugye a 4. nagy lemezetekre, ami tavalyi év végén jelent meg, Máté Creation címmel. Ugye a régebbi anyagokhoz képest, meg vagy a legutóbbi lemezhez képest is most rövidebb számok születtek, ugyan 3,5-4 percre lőttétek be a dalokat, és maga a lemez is körülbelül fél óra. Mennyire volt ez tudatos, és hogy sikerült ez így? Tudatos volt, tehát a kérdésben ugye bennem a teljes mértékben a válasz, hogy jól látod, de ez nagyon-nagyon tudatos volt, és tényleg rövidebb nótákat szerettünk volna írni, kicsit fogósabbakat is, nem feltétlenül elmenni a matek irányába. Én azt gondolom, hogy az előző lemeznél valahol ez már megvolt, hogy nem volt ennyire talán matek ez az egész, viszont ott nagyon elborult az agyunk ezzel hosszúsággal, mert tényleg azért 5 perces nótákat írtunk. Voltak bőven fogós témák, de valahogy mégis elment az egysége az egész lemeznek, ott a 3. lemeznél nagyon egy ilyen egységű brutalizálásba. Sokan mondják most az újra is, hogy ezt érzik. Szerintem azért van bőven fogós téma, tehát most azért akik ezt gondolják, azért tudnék, hogy a Gattidról beszélünk, tehát hogy azt se értem különben az emberek mennyire fogós témát várnak, tehát ez a Gattid, tehát szerintem azért ennél nyilván azért még fogósabb nem lesz, de én azt gondolom, hogy a jelenlegi felállással, meg így, hogy most a Drótos Gábor, ugye a Dróti átvette teljes mértékben a dalszerzést, ugye mert a Kovács Zsolt nekünk ugye az előző dobosunk nagyon sok részt felvállalt ebből. A Drótinak azért nagy százaléka van ebbe az egész dologba benn. Úgy gondolom, hogy ez így fog maradni, tehát hogyha esetleg lesz következő lemez valaha az életbe, akkor az valahol ennek az ikertestvére lesz, én úgy gondolom. Tehát, hogy ez teljes mértékben most tudatos, hogy ezeket a koncerten is azt látom, jobban mennek ezek a fogós nóták, az emberek is talán jobban elkapják. Meg ugye én szeretek számok között is beszélni, mindenki tudja, és akkor már előbb találkozok megint a közönséggel egy őrület után, szóval jobban ki lehet építeni ezt a kis kapcsolatot, és azt gondolom, hogy jól is működött ennél a lemeznél, szerintem jól sikerült, tehát teljes mértékben tudtuk úgy váltani ezeket a kis gondolatainkat, vagy ötleteinket, ahogy szerettük volna. A Spanyol Extreme Music a lemez kiadója. Azon kívül, hogy kiadták a lemezt és promotálják, vállaltak-e még esetleg valamit? Mit tudhatunk erről a dologról? És ha jól gondolom, akkor csak egy lemezre szól a megállapodásátok? Így van, egyetlen egy lemezre szól. Hát ez a promó, igen, nyilván nekem már ez egy nagy dolog, hogy náluk vagyok, mert ugye ez a Dave-et nagyon-nagyon tisztelem. Tehát aki ugye Elbűznek is az énekes, egy jó pár bandával bennem, nagyon-nagyon régi motoros különben, meg megbízható arc, én úgy láttam mindig a munkásságába. Ugye már az előző kiadójánál is, a Refuse Recordsnál is ugye én már levelezgettem vele, akkor így nem történt semmi ebben az ügyben, de én mindig szerettem volna vele dolgozni, mindig azt láttam, hogy azért tényleg vannak jó kiadványai, széles azért a skála, nyilván extrém dolgokkal foglalkozik, de nem szerettem volna olyan kiadóhoz kerülni, ahol csak ez a röfögős death metal megy, és akkor ez a úgymond új hullámos, brutál death metal megy, a röfi, nem is nagyon szeretem ezeket. Mindenféleképp szerettem volna olyan kiadóhoz kerülni, azért van tényleg egy kis és múlt. Tehát ez nagyon-nagyon nagyot számít. Az Extreme Musicnek akkora múltja van, hogy tényleg már magában ez egy nagy fegyvertény, és akkor szerettem volna vele dolgozni, és most az új a lemeznél küldtem neki demónótát, vagy egy-két demót, és nagyon tetszett neki. És akkor mondta, hogy mindenféleképp ki szeretné adni, de ezen felül, vagy nincs semmi különleges extra promóció, tehát eleve ki leszögezte, hogy ő koncertet nem szervez, ilyen turnészervezésben nem segít, az teljes mértékben nekünk kell, tehát semmi ilyenek nem száll bele stúdióköltségben, nem száll bele videóklipbe, semmiben, hanem hogy hanganyag megvan, akkor ez a klasszik formája a mai dolgoknak, hogy én leadom neki a hanganyagot, borítót, mindent, és akkor ő abból én kapok nem tudom hány százalékot, már mint a CD-kből. De nem tilt
Az például tetszett benne, hogy nem tiltja például azt, hogy én nyugodtan felrakhatom az egész lemezt, ahova akarom. Tehát ő ezt nem tiltja meg. Tehát nyugodtan fel lehet ilyen pénzes oldalakon is, mint például a Deezer, vagy Spotify, vagy akármi. Kirakhattam YouTube-ra is már másnap, ugye én kiraktam másnap már az egész lemezt YouTube-ra, az se érdekelte. Szóval ilyenekben azért nem szól bele. Zenében nyilván egyáltalán nem szólt bele. Tehát azért ez nagy szabadság. De hát ma már így működik a világ. Tehát, hogyha most belegondolok abba, hogy az első lemezünknél ugye kaptunk nem is olyan kevés pénzt a japán kiadótól a stúdióra, azért ahhoz képest ez már eléggé megváltozott, de érthető okokból, tehát szerintem. A lemez megjelenést követően megtámogattátok egy szöveges videóval is a dolgot, illetve készült egy profi hivatalos videóklipetek is. Mennyire sikerült megvalósítani azt, amit elképzeltetek képi világilag? Hát a szöveges videók, ugye már 2 van abból, szerintem azok jól sikerültek, a Fade Survey-re és az Into Oblivionra van. Ugye a 2 vendégszereplős nótára készítettünk szöveges videót. Ugye a Fade Survey-be a Vörös Attila gitározik egy rövid kép, de nagyon hangoltos szerintem az a kis rész, amit alkott, és ugye az Into Oblivion pedig Csihar Attila nyomja ezt a kis háttérvokát, ami szerintem megint csak zseniálisan sikerült. Ott is mondták emberek, hogy miért nem szerepelnek többet, hát ezért vendég a vendég szerintem, tehát nem az ő lemeze, szerintem jól sültek el, kis nyúlfartnyi kis szereplés, de hatásos. A videóklip az, hát igen, az ötlet és az elképzelés az ugye teljes mértékben az én ötletem volt, ugye. A Chrome-ból dolgoztunk ugye Győrből, profi, tehát tényleg nagyon profi cég, ott vannak a szerint, tehát tudnak mindent. Én azért ennél sokkal brutálisabb és mélyebb klippet szerettem volna, úgy, ahogy elmondtam nekik ezt az egészet, hogy ugye van egy családban ez a megerőszakolás tény, az a Deeper Than Hell, ugye arról szól, hogy ez a megerőszakolt gyermekeknek a lelkei, hogy tengenek 2 világ között, és hogy mennyire szörnyű világ ez az egész. Teljes mértékben ellene vagyok ugye ennek az egésznek, ugye mint 2 kislánynak a büszke apukája, és ezt szerettem volna úgy megvalósítani, hogy nyilván ne ilyen gusztustalan, meg mindenféle dolgok jelenjenek meg, ezt nem akartam, hogy ilyen gyerekpornográfia vagy valami, hanem hogy tényleg olyan képi világgal, hogy az sugallja, hogy tényleg mennyire rossz ez az érzés. De szerintem részben sikerült, meg nyilván profi a klip, de legközelebb, ha beleválok egy ekkora vállalkozásba, akkor ott leszek. Tehát az biztos, hogy már a forgatásnál ott leszek, és mindenféleképp bele fogok jobban szólni abba, hogy, mert ugye ez úgy történt, hogy én kaptam egy kész klippet. Tehát, hogy jó, nyilván be lehetett volna szólni, de akkor már úgy tudtam csak volna beleszólni, hogy figyelj, forgassátok újra, mert nem vettetek fel olyat, amit én szeretnék látni. Egyáltalán nem, most lehet, hogy úgy tűnik, nem azt mondom, hogy rossz a klip, mert tetszik a klip. Szerintem tényleg profi, van azért hangulata, megy a nótához, ugye kislányom ugye megszólal benne ott a közepén, az hatalmas dolog. Nem szerepel benne, sokan gondolják, hogy szerepel benne, nem szerepel benne a lányom, csak a hangja. És hangulatos. De ezt tudom rá mondani, ha én ott lettem volna, akkor brutálisabb hangulata lenne, az biztos. De szerintem jól sült el, jó sikerült. Nemrég megjelent egy Got It kazetta box, ugye? Ez a Fekete Terror Production üzemeltető Dudás Attila jóvoltából. Mit szóltatok az ötlethez, amikor előállt ezzel a dologgal? Feltételezem, hogy ő volt az ötletadó. És így külalakra hogy értékeled, hogy sikerült a kiadvány? Nagyon-nagyon régi beszélgetés különben már ez a Dudással. Ugye hát én ismerem őt már olyan régóta, koncertekről minden, meg szoktunk azért sörözgetni együtt, beszélgetni dolgokról, és akkor, hát megmondom őszintén, most nem tudom biztosan, hogy az ő ötlete, vagy az enyém volt, de lehet, hogy az övé, maradjunk annyival az övé, hogy akkor ki lehetne így adni a régi demókat, meg akkor hozzácsapnia, és akkor ilyen legyen különlegessége, hogy akkor ilyen kazetta box legyen meg, és nekem nagyon tetszett az ötlet, annak ellenére, hogy nem tudom őket meghallgatni, mert nincsen ilyen lejátszom. De én úgy gondolom, hogy azért van egy bizonyos bája ennek. Én azt teszem észre, hogy lehet, hogy vesznek úgy emberek is ilyen kis kazettákat, hogy csak így nosztalgiából, hogy mégiscsak ott van a polcon, tényleg az emberek szeretik nézegetni ezeket a borítókat, ugye kicsomagolni, ugye a külalak az rettentesen jól sikerült, szerintem nagyon szép az egész doboz. A borító ugye az Umbilikult, nagyon új borítók, ugye mert az új borítókkal vannak ellátva, tehát nem a lemezborítók vannak kazettára rárakva, hanem ugye készültek új borítók a kazettákhoz. És nagyon jól sikerült szerintem. Abban megegyeztünk, az is jó volt, hogy nem lesz remaster, meg ilyen hülyeségek. Én nem vagyok ezeknek híve, tehát annak idején, ami így fel lett véve, az úgy kor dokumentum szerintem, ahogy megvan. Tehát most ahhoz hozzányúl, meg itt sávokat keverni, de mind a ketten meg is egyeztünk, hogy ez így legyen. És szóval szerintem nagyon jól sült el ez a kiadvány. Én örülök, hogy megvalósult. Nem is
nagyon tartalak fel tovább. A legfrissebb hír veletek kapcsolatban, hogy újra egy gitárral vagytok képtelenek felállni, és ez év hátralévő buliait már csak 4-en játszátok. Ugye András már nem tagja a zenekarnak. Feltételezem, hogy 2018-ban kerestek majd még egy gitárost. Mi ezzel a helyzet jelenleg? Hát ugye ez nem olyan egyszerű ez a történet. Nem fogok beszélni a bandinak a kimálásáról, vagy így eltávolodásról, mert ez eléggé személyes ügy, tehát ezt nem szeretném így taglalni. Viszont ahogy mondtad, hogy egy gitárral ez úgy módosult, ugye, hogy Lipák Péter, aki az Effronteribe is gitározik, ugye nálunk basszusgitározott, míg a bandi ugye tag volt. De most úgy döntöttünk, hogy ezt az évet úgy nyomjuk most már végig, hogy a Péter gitározni fog. Tehát úgy ma is úgy játszottunk, hogy 2 gitárral és basszusgitár nincs, így jobban azért kijönnek a hangulati dolgok a gitárból, meg ez az egész szerintem így azért vastagabb, mint egyetlen egy gitárra, főleg amikor a Dróti elkezd szólózni azért. Most nem mondom, hogy 20 perces szólók vannak egy számban, de azért elvékonyodik a hangzás. Úgyhogy most így döntöttünk, hogy ezt a 2010-et, ezt a pár volt, ami még van, ezt így 4-en nyomjuk. Vannak már tervek, de még semmi publikus, de igen, jól gondolod, nem maradunk 4-en. Tehát főleg ilyen felállásról biztos, hogy nem, ez csak egy tényleges, egy nagyon gyors megoldás erre az egészre, de nem végleges. Nagyon szépen köszönöm, és várjuk, hogy mit hoz 2018 a Gatti számára. Köszönöm. Köszönjük. Sziasztok. Sziasztok. Jó hír a hazai Trash Underground házatájáról, hogy újra aktív a miskolci Atomic zenekar. Rövidesen majd a zenekarvezető énekes gitáros Szilágyi Tamást faggatjuk a múltról, jelenről és jövőről. De addig is következzen egy korábban még sehol nem publikált hivatalos garázs-trash videó 1992-ből, a csapat 1994-es bemutatkozó albumának videó változatából, a Slashing Dreams című dal.